Megtelt a Jós András Múzeum nagy terme, sokan akarták az elsők között megtekinteni a pénteken nyílt Restaurátorok műhelytitkai 4 című vándorkiállítást. Itt a restaurátor képzésen részt vett hallgatók mutathatják be diplomamunkájukat, az 5 éves képzés alatt elsajátított tudásukat. Ez nem csak a végzősök számára nagy lehetőség, a múzeumnak is fontos mérföldkő egy-egy ilyen kiállítás. Nekünk azért fontos, hogy a műpalettánk az színes legyen, tehát nem csak képzőművészeti kiállításokat szeretnénk itt bemutatni a Jós András Múzeumban, hanem régészeti, történeti és a restaurátorokról szeretnénk megfeledkezni. És a restaurátorok műhely titkaiba szerintem nagyon sokan szeretnek bepillantani. Nem véletlen, hogy már 4. alkalommal rendezzük meg ezt a kiállítást, nagyon nagy sikere van. Most is 19 mestermunka, diplomamunka kerül kiállításra. Hozzá 29 tábló mutatja be, hogyan zajlik a restaurálás folyamata, hogyan lesz az elhanyagolt hagyatékból vagy a föld alól előkerült maradványból valódi műtárgy. Tulajdonképpen ugye az utolsó tanév a diplomaév, de azért az őszi fél évben még más feladatokat is kapnak a hallgatók, viszont maga a diploma folyamat már korábban elkezdődik, tehát a tárgyak kiválasztása az már jóval korábban, és ami az érdekessége egy ilyen diploma folyamatnak, hogy nem az egész a manuális munkáról szól. Tehát egy nagyon hangsúlyos része a kezdeti, a megismerő szakasz, ami a kutatás, anyagvizsgálatok, felmérések, akár a restaurálást elősegítő modellkísérletek. És mindezeknek az ismereteknek az összegzéseként állítható fel a restaurálási terv, ami után ténylegesen megkezdődhet a munka. A kiállítás a restaurátor szakma megismerését teszi lehetővé, a szakmai fogásokba, a tárgyak egyedi történetébe enged bepillantást. Az ország múzeumaiban dolgozó, műtárgyvédelemmel foglalkozó szakemberek alapvető törekvését láthatja, amely a kulturális örökség védelme, helyreállítása, megőrzése jegyében történik. Az időszaki kiállítást november 24-ig láthatják az érdeklődők.